Elektromos szóró működése, szóró, manuális vezérlő. A fülkéből vezérelhető funkciók, a levegő kibekapcsolás, vetőtengely kibekapcsolás, mind a kettő folyamatos szabályzással. Akkor most bekapcsoljuk, elindítjuk a vetőtengelyt. Nullán áll, tehát nem forog. 1-től 10-ig skála, és forog. A LED mutatja, hogy működik. Tovább szabályozva, 5-es fordulat, 8-as, és fel 10-es. Maximum fordulat, a LED-ről látjuk, hogy működik. Visszavesszük. És akkor indítom a levegőt. Az is folyamatos szabályzású. Ez itt az 5-ös állás. 0, 5 és 10. Hát ez már így nem látszik, de talán hallatszik. A vágfilm gyönyörei. Kezdtettem előre. Szóval azt akartam megmutatni, hogy a helyzetérzékelőre megáll. Akár fel, akár le. Nyilván ki hogy tudja felszerelni. Ennyi volt. Köszönöm.